szokon összekeverik még mindig ma is a HIV-fertőzés meg az AIDS-betegséget. Nagyon fontos, hogy az AIDS-betegség nem egyenlő a HIV-fertőzéssel. És ha valaki megkapja a HIV-fertőzés után a gyógyszeres kezelését, akkor az nem fertőz tovább. Ez nagyon fontos, hogy ezt tudjátok. Tehát a gyógyszeres kezelés kapó HIV-fertőzőt már nem fertőz tovább. Tehát ma már nem a HIV-fertőzés öl, hanem a tudatlanság. Ez nagyon fontos. És ennek mi az egyik legfontosabb előzménye, hogy járjatok rendszeresen szűrésre. Járjatok rendszeresen tesztre. Ugyanis a HIV nem csak a melegek betegsége, hogy ezt a lapos földhívő kategóriájú emberek hiszik, hanem mindenkié. Férfiak, nők, heterók, biszexek, mindenkié. Ezért nagyon fontos, hogy eljárjatok rendszeresen szűrésre. Az alapítványnál, ahol én is dolgozom önkéntesként, az Altalap alapítványnál, nagyon sok helyen végzünk szűréseket, elmegyünk bulikba, szórakozóékre, szaunákba, tehát már az sem akadály, hogy el kell menni egy fehér csempészet orvosi helyiségbe szűrésre, hanem egyszerűen oda megyünk, ahol ti vagytok, hozzátok. És nagyon fontos az is, hogy egyébként egy kicsit engem zavar az, hogy nincs például a Budapest Pride-on PrEP-pel foglalkozó workshop. Tehát ez nagyon fontos, hogy erről is tudjatok. Tudjátok, hogy mi az a PrEP, de ha nem, akkor elmondom most. A PrEP az egy olyan gyógyszer, amit ha szedtek, akkor megakadályozhat a HIV-fertőzésnek az elkapása. Ezt tök kevesen tudjátok. Ez nagyon fontos, hogy erről tájékozódjatok, és erről beszerezzetek a megfelelő információkat, ebben én is, meg az itt velem állók is tudnak segíteni.